egész kereskedelmet és ipari fellendülést tulajdonképpen Veszprém a haladó szellemű zsidó polgáraknak köszönhette. Zsidó kereskedőknek és polgároknak nagy része mostani Kossuth utca, illetve Rákóczi utca környékén lakott már a 19. század végétől. Hát ez a Steiner kocsma, ez az első része egy közönséges kocsma volt, de az udvari része az egy fehér abzosos, jó polgári vendéglő volt, rituális kóser koszta, és állandóan ugye olyan emberek, akik családtalanok voltak, vagy nem vezettek háztartást, ott étkeztek. Az üzletek elhelyezkedése a város központjában volt, és ebben az időszakban az üzletek a lakóépületek földszintjén voltak, és a felettük levő lakásokban laktak általában a tulajdonosok. Téglagyár tulajdonában volt, és annak volt egy kis hátsó dependansza, az volt apám lakása. Viszonylag sok textilkereskedő és divatáru kereskedő volt a piacoknak a közelében. Zsidó családok gyerekei általában az izraelita elemi iskolában kezdték a tanulmányaikat. Iskolába ott jártunk, a középiskolába és a felsőkereskedelmibe, az pedig az angol kisasszonyok Szankta Mária intézetébe. Ügyvéd, orvos, tisztviselő járt az Elit kávéházba, és mostani Erzsébet-liget, ahol télen korcsolyapálya, nyáron pedig teniszpálya működött. A zsidók életét korlátozó intézkedések közül a legelső az úgynevezett numerus clausus. Választójogát is korlátozták a magyarországi zsidó polgároknak. Mindenkinek nyilatkoznia kellett, hogy zsidónak minősül. Gazdasági megszorítások, először csak a nagyobb vállalkozásoknál, aztán lefelé menve egyre kisebb vállalkozásokig, majd végül a saját üzletig megtiltották a zsidó tulajdont.
április 5-én jelent meg a Sárga Csillag. Május közepén jelent meg a rendelet Veszprémben a gettósításról, május 31-i határidőt kikötve. Állandóan dobáltak kővel, lezsidóztak. Mert erre tanították a gyerekeket, csak azt tudják, hogy szidni kell a zsidókat. Följelentették a nagymamámékot, hogy nem hordunk sárga csillagot. Szegény bátyám az egyébként tornász bajnok volt, az aztán egy párat elrendezett, mindig kísért engem az iskolába, hogy ne legyen bajom, ő volt az idősebb. A testvéremnek vissza kellett jönni, mert és a sosbehívóval vitték el. A zsidó templomba hordtak össze, mint gettóba bennünket. Szlotta Lászlónak hívják, aki bejött hozzánk, dacára annak, hogy tilos volt ott látogatni, ő bejött hozzánk. Egy csomó ember kísért bennünket a járdáról, röhögve. Voltak, akik meghaltak útközben a melegtől, meg a éhségtől, meg a vízhiánytól, idősebbek, nagyon sokan meghaltak ott. És kiparancsoltak, kiráncigáltak, lögdöztek minket, és egyszerűen nem tudtuk, hogy mi az. És amikor a Mengele megjelent, és mikor láttam, hogy a másik felével foglalkozik, akkor megfogtam az anyám kezét, és ösztönszerűen visszarántottam. Így tudtunk együtt maradni. Iszonyú. Most így visszagondolni is, és akkor is igazából nem voltam a tudatában, hogy most mi történik. Csak anyámat szorongattam. Állandó remegésben voltunk, hogy most gázt kapunk, vagy vizet. Így végezték ki az embereket. Láttunk más veszprémieket is, mikor betonokkal azokat toltak. Például a veszprémi orvosunkat ott láttuk viszont. 16. születésnapomat ott éltem meg, és óriási ajándékot kaptam a mamámtól ott. A krumpliát kiszedte a levesből, és összetörte, és azt megsütötte nekem, és az volt a születésnapi ajándék.
ráírta nekem egy papírra, hogy boldog születésnapot. 16-at. És amikor gyűjtöttük a ruhát, akkor egyszerre csak látok egy inget. Az apámnak minden évben benne volt a BP monogram, Benedek Pál, meg a zsebkendőibe. És egyszerre csak látok egy inget, ami rettentően hasonlított az apu ingéhez, és ott volt a monogram. De az, hogy az én 20 éves testvéremnek miért kellett meghalni, meg az apámnak, aki akkor 48 éves volt, na ezt nem tudom. Azért jöttem haza, mert az anyukám itt volt eltemetve. Ez volt az egyetlen vonzó erő.